El kell dönteni, hogy Fromwald, Wissenbeig fele megyünk, vagy nem. Másképp nem vagyok hajlandó elolvasni. Az lesz az irányunk. Én ide fel akarok menni, hogy itt mi van. Nem másztál még elég hegyet? Jó, akkor elmenjünk. Ó, menjünk. Azért. Nem, itt szerintem van valami, és a másik utat le lehet jönni. De csak itt csak van valami. Valami szerintem titkos látványosság. Bár elég furcsa, segít a hangok jönnek erről, de Ugye? nálam van bottiza. Meg vagyunk mentve. Meg vagyunk mentve. Ezt így nem mondanám, de kapsz egy kis időt a futásra. Jó, én reggel már kifutottam magam. Hát most rest-kétszer fárad, szokták volt mondani. De erre van még egy út. Te jó. Ezek a creepy kőrakások itt, nézd csak. Ezek azok, amik egy kicsit így megint azt mondom, hogy Jel? nem biztos, hogy jó irányba jövünk. Én csak ezt akartam megnézni, mert ez úgy tűnt, hogy ez itt valami lenne. De lehet, hogy... Na, és itt megint elágazik. Hát nem érdekelnek azok. Miki a magasabbikkal szemez. Nem, én azt hittem, hogy itt van valami, érted? Van, egy gödörke. Megvárlak. Rosszul hittem. Csak egy gödör. No, Vissza. vissza-vissza? Szerintem igen. Ide csak fel akartam jönni. Az biztos, hogy nem erre kell jönni. Vagy semmi sem biztos, mert nem tudjuk merre kell menni, de... Miki szereti a túrát egy kicsikét még meghosszabbítani. Most tényleg ezt a fél perces kitérőt csináltad tényleg? De komolyan? De tényleg? Hát ne basszunk ezt a mert rázós. Azért az a fa is mókás a bütykeivel. Hát ő annyira nem érzi szerintem. Bütykös fa. Mehetünk. Na jó van. Mit lát, sas szemed? Nem leszünk ezzel előrébb. Én azt látom, maradjunk annyiba. Most már teljesen nem ott vagyunk, ahol mondta, hogy vagyunk. Úgyhogy menjünk. Innen lemegyünk, az biztos. És megyünk tovább egyenesen át, előre. Jó. Adak útján. Nem kell még mindig bot? Beviszlek a susnyába? Akkor eredeti célpontunk a Schloss iránya. Megvárom Mikit. 50-be megjöttem. És akkor most merre megyünk? Erre. Arra. Hallgattál volna? Hát a fene se gondolta volna. Jobban hangzott a Schloss, mint a hőe. Jó, hát Schloss is ritkán van, ha érted völgybe, tehát, ami nekem nagy fájdalmam. Én nagyon sok kastélyt szívesen megnéznék, de mindegyik egyet kell mászni. A Schloss az mi? Az a Svárvölgy kastély? Kastély. Kastély, ezeket keverem mindig. A Burgavár? Igen. Na jó, akkor. Azt a kurva. Pelikánok is vannak. Vagy valami, ami Pelikán. kelepel. Úgy hívják, tudod, kakuk. Kakuk. Igen. Ez kakuk. Szerintem igen. Most menjünk erre. Kakuk szokott így fát válni. Na, vazzaj. Szerintem. Most tanultam valamit. Hát hülye vagyok madárológiából. Hoppá. Rühes róka. Rühes róka nem esszük meg. Kell a bottiza. Ilyennel is találkoztam, nem kell, köszi. Nem a terep miatt, hanem hogy a róka miatt. Remélem megvédesz. Hát most ott nem vagyok egy nagy célzó, tehát
Nem ez volt a rókarüh tábla? Ilyet már láttam. Én nem tudom, valami hasonló volt, de nem nézett ki jól az rókazó táblájára. Betegnek tűnt azon a képen. Ez lehet, hogy biciklis, én nem mernék ilyenre menni. Nem azért, mert fosok. Bicikliseknek nem szoktak korlátot. Hát dehogy nem, ha megfáradnak, nagyon jól leízelni, kikötni a lovat. Nem rossz. Amúgy nem tudom, de nem arra megyünk, az biztos. Amúgy várjam egy kicsit. Hát se teljesen összezavarodtam. Megint rossz irányba vagyunk. Hát jó lesz ez nekünk. Mi vagyunk a rózsaszínjel. Így, így. Ezt nem sikerült eltalálni. De így csak. Amúgy akkor valószínűleg ott kellett volna felmennünk, ahonnan lejöttünk. Ahol mondtam, hogy menjünk. Hát? Menjünk vissza? Nem, mert itt is eljutunk oda, csak itt egy szántó mellett, így húlba, okocsba. Kikerüljük azt a nagy csúsnyásos részt, nem kell az nekünk. Figyelj, az ott a végén, és kikerüljük is. Én lesz, hanem átmászunk, kirúgjuk, felrúgjuk, lebontjuk. Már nem, mert elkanyarodik talán. És csinálunk vele. Nem, itt most már csak el, egyenesen át előre megy is. Paradicsom. Kitámasztom. Karó, ezt az ott kerested, de már nincs rá szükségünk lett. Fixálódj le róla. Szépen ki vannak szállva, nézd meg, még már is van. Ez még jó is lett volna, így van, de hát megkötöttük a drága jó eurót. Jó. Bambuszról. Miért vettünk egy Botokkal. bambuszt? Nem mondjuk meg, mert ezek, hogy búzsők vagyunk, pedig csak hülyék. Pedig, hát ez a bambuszpálca, ez nagyon jól néz ki. Az mondjuk, szerintem nem vagy benne biztos, hogy bambusz. De az bambusz, tökre. Tökre bambusz? Na jó, akkor most döntsd, hogy tök vagy bambusz, mert ez a zavartál. A nagy feszültségű. Ezek a legjobbak, igen. A természet látja, én érted? 8000 volt agyon, passz. Ha vagyunk akkor. Tempo giusto. Pihenjünk meg? Nem, bazd meg, nem. Nyilván nem, mert most pihentünk meg. Ez volt a beugrotós kérdés, de elbúgtál.
És jól ismert tábla. Ne súzd meg a kacsát. Volt a koncentrációs tábor, gyerektábor, annó második világháborúban. Vidám dolgok. De az emlékét őrzik, mert emlékezni kell a nem vidám dolgokra is. A Volksdeutsche Mittelstand, azaz VOMIT 1930-ban alapították, és a náci párt szerveként 1938-tól a dél-kelet és kelet-európai származású németek áttelepítéséért és faji felülvizsgálatáért felelt. Mintegy 1500 félkatonai vezetési táborban helyezték el őket a német birodalom belüli végleges letelepülésükig. A Frohnleiteni VOMI-tábort 1940-ben hozták létre, és 20 létesítményből állt, köztük 10 lakóbarakból, amelyekben legfeljebb 450 személyszállás voltak el. 1941. augusztusáig a tábor kizárólag a Bukovinából érkező családok ideiglenes állomásaként szolgált. Szlovénia elveszett gyermekei. 1941. áprilisában a német csapatok legyőzték a jugoszláv hadsereget. Ezzel megkezdődött az egykori Alsó-Szlájrország elnémetesítése. 80 000 szlovént utasítottak ki Horvátországba és Szerbiába, vagy köteleztek kényszermunkára a német birodalomban. A beolvasztásra alkalmas szlovének kényszerrel kerültek áttelepítésre, és a birodalom keleti, újonnan meghódított területein való letelepedésükig a harmadik birodalom gyűjtőtáboraiban, köztük ebben a Frohnleiteni táborban maradtak. 1942. augusztusában mindegy 600 gyermeket szakítottak el szlovén anyjuktól, és Celje területéről vasúton Frohnleitenbe deportáltak, majd a tábor barakjaiban helyezték el. Őket bajor nevelőintézetekben kellett elnémetesíteni. 12 év alatti gyermekeket a Lebensborn Egyesülethez irányították, és német házaspárok általi örökbefogadásra szánták őket. Szüleiket és felnőtt rokonaikat, akiket partizán tevékenységgel vádoltak meg, meggyilkolták vagy koncentrációs táborokba deportálták. Ugyanezt a sorsot szenvedte el további 890 kiskorú és felnőtt kísérő, akik 1943 végéig további transportokkal érkeztek a Frohnleiteni Murfeld táborba. Ausztriában a nemzetszocialista rezsim kiskorú áldozatait a hivatalos iratokban bandita gyerekekként emlegették, míg Szlovéniában a mai napig elveszett gyermekekként ismerik őket, akik közül sokan soha többé vagy csak idegenként tértek vissza régi hazájukba. A háború vége és utóélete. A balkáni területekről történő beáramlás 1943 közepétől alább hagyott. 1944-től a barakkokat 50 Kelet-Európából menekülő, a szovjet csapatok elől hátráló, áttelepülő család foglalta el, 4 lakóbarakkot pedig raktárként használtak. 1944. októberében a civil lakosokat átköltöztették a népiskolába. A tábor a háború végéig a katonai parancsnokság és hadvezetés kirendeltségeként, valamint körzeti raktárként működött. A háború után a tábor 6 barakját a Gráci útépítési hivatal bérelte ki az 1950-es évek végéig. Ezt követően az utolsó lakóbarakokat is lebontották. A földterület, amelyre a tábort építették, visszakerült a jogszerű tulajdonoshoz, a Werfenbaueri Zürer családhoz. Jelenleg az igen. Ezt majd értelmezzük együtt. Hát ezt én nem is tudom, hogy mire gondoltok követő, de... Ez egy halottas kocsi. Kitömött menyétekkel, vagy mik ezek. Nyestek. Úgy mindenek. De jó szórakoznak. Nem van baj toronyba. Na go! Nincs erre időnk. Hát sajnos már a cukrázzát nem értük el. A gázát, úgyhogy kimarad a bűnözés. Úgyhogy irány haza. Aztán legközelebb folytatjuk. Addig is vigyázzatok magatokra. Sziasztok!
tetszett a kaland, nyomjatok egy lájkot. Abból nagy baj nem lehet. Legközelebb is tartsatok velünk, ahol ismét minden a tervek szerint alakult. Na, ez itt a kert. Ez. Én már nem tudom, melyiket csináltuk, de hú, azért Ezt, eltoberegetést. én nem mondom neked, ezt csináltuk. Itt mentünk fel. Ez kellett volna? Hát itt mentünk valahol szerintem. Itt Ezt mentünk mondom, be. de itt mentünk fel.